Bigibe. Na mit jelent az, amit mondasz? Az a bigibe? Az mit jelent? De mit jelent? De az mit jelent, Bence? Most meséld el nekem. Ha? Bencus, mit is mondtál az előbb? De az mit jelent? Az mit jelent? Ezt jelenti? Nem mondod. Igen. És Bence, megmutatod, hogy tudsz úszni? Mutasd meg, hogy tudsz úszni. Na mutasd, hogy tudsz még úszni. Úgy. És Bence, ki van itt mellettem? Az én vagyok, de itt, ő kicsoda? Nye, azaz, anya? Apa, én meg apa. És te ki vagy? Baba. Milyen baba? Bibi. Baby baba? És mi van az ujjadon? Bibi. Bibi. Megmutatod? Megmutatod, hol van? Ott van, Bibi is. Jó van. Bibi. Baba. Bence. Na látod csak. Nem. Nem akarod, és azt hogy... Te jössz. Te jössz. Nem mondtad. És a kutya hogy ugat? Hogy ugat a kutya? És mit mond a cica? Nem mond semmit. Nem? Ha ezt mondja a cica. És mit mond a béka? No. Mit mond a béka? Akkor úszikázza egyet. Hogy úszik a béka? Ha ezt mondja a béka, jó van. Hogy úszik a béka? Nem? Nem úszik a Bence béka? Tolassá is egyet. Hogy? Előre. Ügyes vagy. Hogy mosakodsz meg? Úgy, pocakodat megmosod, és a lábadat hogy mosod meg? Úgy, és a kezedet úgy mosd meg szépen, úgy, pofidat, úgy, ügyes vagy, úgy, igen. És hol van a kukacod? Ott van. De azt nem vesszük fel. Majd az arra méltó megláthatja. Anya? Oké. Jól van, ügyes. És akkor ügyes vagy. Mosakodj, kis pofikádat is, mosd meg még egyszer. Pofidat. Ott, igen. Pocakodat, igen. Cicidet megmostad? Cici? Nem poci, cici. Cicko-micko. Hol a cicid? Hol a cicid? Hol a cicid? Ott, majdnem. Cicko-micko. És hol a tokád? Tokad. Ott föl. És a fülecskéd. És a nózid. És a szád. Szemed? Ott, igen. És az okos fejed hol van? Ott van. És a kezed. Hol a kezed? Ott, igen. És a lábikód. Ott. Bence, figyelj ide. És kacsintani tudsz? Bence, kacsintsál még egyet. Anyának is kacsintasz? Még egyet? Ide, nézd csak, ide anyának kacsints egyet. Ott van anya leg, igen. Dobj egy puszit, kezeddel. Kezeddel. Ez Integess egyet. Sziasztok!